Szép napot, szép hetet! Ebben a videóban a Google Recaptcha szolgáltatásnak a bekötését fogom bemutatni UNAS webáruházakban. Ugyanis 2025. január 1-től megváltozik ennek a szolgáltatásnak a felhasználási feltétele, ezért most már ezt a szolgáltatást közvetlenül be kell kötnünk az UNAS webáruházunkba, nem lesz elég csak bekapcsolni, hogy használatban legyen. Ezt is el kell végezni ahhoz, hogy teljes körülön működjön a szolgáltatás. Pontosan mi is változik a Google Recaptcha-val kapcsolatosan, azt a webmentor.hu-n, a weboldalamon megírtam egy új tudástárcikkbe, úgyhogy mindenképpen ajánlom, hogy ezt olvassátok el, és legyetek tisztában a változásokról. Ezt a cikknek a linkjét meg fogjátok találni itt a videó alatt. De akkor nézzük is ennek a szolgáltatásnak a bekötését. Nagyon egyszerű a történet. Eljöttök a Google Recaptcha-nek az oldalára, ezt megtehetitek úgy is, hogy beírjátok a Google-be, hogy Google Recaptcha, és azonnal az első link lesz az, vagy itt a videó alatt rákattintotok a linkre, mert itt is elérhetővé teszem. Amikor megérkeztetek erre az oldalra, akkor itt fent 3 opciót fogtok látni. Szinte biztos, 99%-ban biztos, hogy minden UNAS-os felhasználónak, webáruháznak ez a V3 admin konzol tökéletes lesz, de az, hogy kinek van szüksége az Enterprise-ra, az szintén az általam írt blogbejegyzésbe megírtam, de hogy mondom, szinte biztos, hogy erre a V3 admin konzolra lesz neked szükséged. Szóval miután erre rákattintottál, a következő oldal fog itt várni. Itt be kell lépve lenned egy bármilyen gmail-es fiókkal, azért érdemes olyannal belépni, amit használsz, oda jelszavát, tehát tudod későbbiekben is kezelni ezt a szolgáltatást. És amikor ide beléptél, akkor itt van egy label felület, ahol meg kell adni egy nevet ennek a szolgáltatásnak, a Google Recaptcha-nek, mert ugyebár többet is létrehozhatsz, hogyha több webáruházad van, több weboldalad, úgyhogy ez legyen valami, tud felismerni, hogy ez melyikhez van bekötve. Én most az egyik webáruházamba fogom bekötni, aminek az a neve, hogy turulia.hu, úgyhogy a Turulia nevet fogom neki megadni. Utána ki kell választani azt, hogy melyik verziót szeretnéd beágyazni a webáruházadba, a V2-est vagy a V3-ast. Amit erről tudni kell, amit itt is elmondok videóban, de a cikkemben is le van írva, ott részletesebben is. A V2 és a V3 is le van fejlesztve az UNAS által. Tehát ezzel neked már nem kell törődnöd, itt bármelyiket kiválaszthatod. Mi a legnagyobb különbség a kettő között? A kettő között az a legnagyobb különbség, hogy a V2-es verzió az, ahol a felhasználói élmény a böngészésbe és a vásárlásban meg lehet zavarva azzal, hogy jelöld be, hogy te nem vagy robot. Jelöld be ugyebár a bicikliket a képeken, ugyebár ezek ismerősek, ezek a felugró dolgok. Míg a V3-as verzióban látogatásoknak az ellenőrzése az a háttérben folyik, tehát a felhasználó élmény nincs megzavarva. Úgyhogy én mindenféleképpen a V3-as verziót ajánlom, hogy itt válasszátok, hiszen ez egy sokkal kényelmesebb és praktikusabb verzió már, és sőt, biztos vagyok benne, hogy a V2-es idővel le is lesz teljesen cserélve. Jó, miután megvan az, hogy kiválasztottad, hogy melyik verziót szeretnéd beágyazni, utána meg kell adni a domaint. Ez ugyebár az én esetemben a turulia.hu lesz, ide egyértelműen a te webáruházadnak a doményét ad meg. Google Cloud Platform, itt valamit ki fog írni, ezért nem kell törődni, lényegében már meg is vagy, semmi más nem kell tenned, mint rákattintanod arra, hogy Submit.
Mikor erre rákattintasz, egy olyan 5 másodpercen belül le fog generálni 2 API kódot neked a Google-nak a rendszere. Ezt pedig már mutatom is, a következő helyre kell beilleszteni, tehát lép be a UNAS webáruházadba, hogyha még nem használod az új admin felületet, az sem baj, ugyanott fogod megtalálni ezt, a funkciót, beállítások, külső kapcsolatok, Google kapcsolatok. És akkor bejön a Google kapcsolatok, akkor itt látod az Analytics, Ads, Manager, Search Console, és a legutolsó lesz a Google Recaptcha. Amit kaptál 2 API kódot, ugyanez lesz a nevük, Google Recaptcha Site Key, Google Recaptcha Secret Key. Mindenhova beilleszted a megfelelőt, és rámész arra, hogy mentés. Mikor ez megvan, el is végezted a beágyazást, innen már csak azt ajánlom, hogy ellenőrizd, hogy ez a szolgáltatás egyáltalán működik a webáruházadba, ez pedig a beállítások, alap beállításoknál tudod megnézni. Erre a legegyszerűbben úgy tudsz rákeresni, elkezded beírni a recaptcha-t, elég csak annyit beírni, hogy rec, és rákeresel. És itt a vásárló beállításoknál van az egyik beállítás, hogy regisztrációkor és adatok módosításánál recaptcha védelem, ez legyen bekapcsolva. A másik pedig a megjelenésnél van, ez pedig a hírlevél boxba legyen recaptcha védelem, ez ugyebár az, hogyha valaki feliratkozik a hírleveledre. Tehát lényegében ennyi lenne a Google Recaptcha-nek a bekötése az UNAS webáruházban, remélem segítettem ezzel a videóval, a szükséges linkeket pedig a videó alatt megtaláljátok. Szóval látásra a következő videóig!